nemzeti ünnep, ezért szívesen fellépünk a Tibinél a szállodába bárki kedvére. Igazából fogadjátok úgy, mint nekünk egy sima táncos próba, csak most látjátok, vagy láthatjátok a ruháinkat, a viseleteinket is. Úgyhogy örülünk, hogy itt vagyunk, meg annak is, hogy ti is itt vagytok. Dobro večer, nyugodnu večer i dobro zábavu.
köszönjük, hogy ebben a melegben kitartottatok. Hogy megnézzük. Reméljük, hogy mindenkinek adtunk egy picit a magyarországi horvátok kulturális életéből egy kis táncot, egy kis zenét. Aztán bármerre jártok, bármerre fellépünk, mindenkit nagyon szívesen látunk. Akár nálunk a városban, Ercsiben, akár Magyarországon, akár külföldön, bárhol. Nyugodtan kiabáljatok ránk az utcán, hogy láttunk titeket, ti voltatok, adtatok. Köszönjük szépen még egyszer!